taktika az nagyon sokban befolyásolhatja majd a végeredményt. Mihály Schumacher nyilatkozta a tegnapi edzés után, hogy nekik esős és száraz pályára is megvan a jó alaposan kiérlelt versenytaktikájuk. Na nézzük, velünk szemben jobb kéz felé a szürke autóban Mika Häkkinen, a pirosban pedig Mihály Schumacher. Häkkinen mögött áll Jacques Villeneuve, és Jacques Villeneuve mellett a másik szürkében David Coulthard. Pillanatokon belül kezdetét veszi a verseny. És most! Na el tud-e jönni Häkkinen? El tud-e jönni? El tud! Sokkal jobban tapad Häkkinen autója. Nagyon szépen eljött Mika Häkkinen. Schumacher a második helyen. Coulthard bejött, és ha jól láttam, Alesi is nyom, illetve pillanatokon belül felszárad az a versenyvonal, amelyen az autók majd haladnak, ugyanakkor maradnak nagyon vizes részek. Ez pedig azzal jár, hogy ezek a gumik, amelyek nagyon, ezek a többi betűt hadd nem mondjam el, szóval finom, és tényleg egy nagyon kiegyensúlyozott családi légkörből jön, és ahhoz van szokva, és hát belecsöppent azért a nagyvilágba. Viszont van durva próbált keresztül menni a box utcán. Veszik le és rakják fel a kerekeket rá Schumacher autójára, és kapja a benzint is, és aztán indul el. Szabad szemmel látható képet nézni, hanem a saját kameráin keresztül. Schumacher fogja a fejét. Schumacher azért állt be, mert azt hitte, hogy vége van a versenynek szerintem. Egy körrel elszámolta magát. Akkor mégis ő nyert. Most ezt magyarázza már meg nekem valaki. Akkor vége volt a versenynek, egy körrel előbb, és később intették le. Tehát rosszul számoltak, és egy körrel előbb. Most ő is ezt kérdezi. Én nyertem? Häkkinen ül, nem tudja, mi történt. Schumacher örül. Elfelejtették leinteni, kérem szépen. Egy körrel előbb vége volt a versenynek. Häkkinen ül. Ő se értette.